Szóval a vacskamati veszélyes vadállat? Vadállat! Mivel nem háziasították. Vigyázzon, mert a harapása végzetes sebet ejthet. Az oknimat se bírná átharapni szegény. Megmondom, mi a vadállat, mondjuk, ha leharapja az ember kezét. A kezét? Köszönöm. Az is elég, ha csak letépi a kezét. Ó, persze, tökéletes. Laterpi, lesz szíves ide jönni? Guszták ezek a Ne rókaman tegye, uram, guszták. kérem, mert mindjárt a torkának ugranak. Az új táblán az áll, Laterpi, hogy a rókamanguszt a sivatag piranyája, jól mondom? Egy hullát 3 perc alatt csontra lerágnak. Az én zsebkönyvem szerint könnyen szelidíthető, a gyerekeket is meglephetjük vele. Nem tudja, milyen az, ha megtámadnak egy embert. Mert olyanra még nem volt példa. Ha mégis előfordult volna, nem vették észre. Aztán itt vannak ezek a patagóniai marák. Argentínában egész falvakat írtanak ki. Marakodnak az emberhúson, kész marakinek. Itt az áll, hogy kizárólag füvet esznek. Előételnek igen, de ha elborítja a vér az Lát agy... el,